kéne olvasni. Ilyen csipke rózsik. A lebegélet fel a... De ki volt? Ezért volt hívva. Nem fontos táblákat olvastál le, Gabrielnak. Hol volt ez? A fa alatban, hát most hiába mutatom, már nem látom. Itt van egy tábla. Igen, de volt tábla még 2-vel arrébb is. Figyelj, kimegyünk, felküldöm. És beküldöd a terület. Hát nem. Lehet nem szállna fel amúgy a drónod. Aha. Itt nem. Hogy Gabival veszekszek, azt mindig felveszem. Fiktív, ez a... Na, ki akartam mondani. Írtott többeszet úgyis, hogy ezért csak. Mi van? Csinálom, hogy De mindjárt elfáradsz ember, hol csináljak ki? te van egy jobb ötlet. Nálunk ki mit csinálni a gyerek, vagy mi az? Isten, megismerte a hangomat, de aranyos. Jaj. Gabi, most de göngesd meg a harangot, de arccal légy szíves. Homlok lebenje. Fokkal. De neki futásból. Már mutatom, így kell. Patrik, hazavihetjük ezt az aranymajmot? Kövessük Patrikot. Így van. Ó, azt én is meg akarom gongatni, mert ő is meggongatta. Barátok! Örökre! Kicsit kiábrándító amúgy, hogy nincs segjuka. Ja, Hol kakál? így van, csak te vagy itt. És a hangok a fejedben, ben. Ó, valakit nagyon szexin pózol. Ez a szoba szexizni próbál. Csukd is vissza. A majmok ellen kell. Ellened. Az összeset végig kéne gongatni, de egyszerre. Ajaj, most nagyon jó érzi magát, Patrik. Meg kell zavarni. Átszellemült, várj, felsöpök kövülötte. Namaste. Namaste. Gabi, baj van. Ha leesett a bal membimbója. Csak a jobb van meg. Dehogy nem. Az amúgy munkahelyi baleset volt. A füvészgép levitte. Nem tudom. Vigyázz, robban.
Hallod? Pacsi! Ami Gabi, nem szabad megfogni őket, viselkedj már. Egy kifutásból azt letörne a karja. Nézd, a dövözsök. Arany micsodák? Napocskák, vagy napocskák? Nem tudom mit kérdezni, na. Nem is hallottam. Arany napocskák? Jala. Szed arany, nem állja, mindjárt bombázzal. Már mondjuk minket nem fog eltalálni, mert az izmok mellett szalad. Az inge az ő? Értem, nem? Ingeció nézek. Nem, csak az inge. Ám én választottam ezt. Ja, a Szandrák is tetszik amúgy. Életed legjobb inge. Ja. Vegyél. Itt lesz, 10 évig meg lesz minimum. Soha csak Mindenhol tartul. Na, szóval, sziasztok! Még egyszer. Ez a mai második Pápá. adás. Ez a második adás 2000 december. De várjál, ki kell találni ide. December. Vagy csinálj úgy, vagy. Csinálj, vagy csinálj. Vagy csinálj. Mint a régi. Veszünk viszkit, kólát, meg egy ásványvizet. Figyelj már, kérektől szállod, kb. 7%-ot viszont kérek. Ja, tényleg turista adó. Akkor mondd már, add vissza pénzt. Menj te is Gabi mellé. Oke, pulang. De ne az egészet. Ne egybe. Ne egybe. De csak meglátják. Az. Szerintem támadni akarnak. Lógasd be a kukidat. Haha! Végre, mondjuk de az aranyat is meg tudod venni. Viszont a sajt laktatóbb. Vagy finomabb. És vagy Nem finomabb. tudom, 1 kiló arany lehet lakható. Ott van gyújtó, Patrik. Van tűz, Patrik. De azt ne nyújtsd meg, ami már megoldjuk. Igen. Honnan tudod, hogy megoldjuk? Ezt most meg kell nézned. Szerencsét csinál. Hassan! Most már bele akkor felvül. Mi? Nem megy, hangot vesz fel. Hát ez egy Faszol, levágják azt a csirkét. Év kurnak átér. így készül a kis csirke. Srácok, nem kell ezt abba hagyni? Mondom, abba hagyni. Mekkora análplád. Ja, tényleg. De ne vegyük el a szerencsét. Itt egy már jobb gyújtó, ami.
pivos végét kell meggyújtani, amúgy Patrik? Ez nem petárda. Csak mert mindegyik a pivos vége van kint, ama már leégett, nyilván. Miért ad neki egy rakás pohár vizet? Zapsnak kell nézni. Gondolkodom, ez egy füstölő. Ez is sokáig írva. 3500 egy masszázs, nincsenek jó híreim. 3500 egy masszázs? Igen. Plusz taxa és szerviz. Ja, igen. 17,7%. 17. De mennyire fogja az ószeretni ezt a szelet? Ezt meg bírja? A szelet még bírja, hogy ezt még is bírja. Na, meg lehet az új kedvenc beach-em. Mi? Megvan az új kedvenc beach-em. Nézd már hova ki lehet. Ezt mondtam a képen, amit kerestem, emlékszel? Ki lehet oda sétálni? Jó vagy, ez nagyon komoly. Patrik, kellenek új profilképek? Itt vagyunk a podcastunk 8. adásában. Ez a legjobb. a legszebb partokat. Hát nem a kérdés, hogy melyik. Ez nagyon szép. Akkor ezért van 10-es szorzó a masszázson. Legyen? Cheers. Köti megy? Thank you, bye. Bye. Figyelj már, ez kikapcsol. Nem kapcsol ki, csak a képernyőt kapcsolja ki. Ez itt a tájföldi házunk. Hőrög a kávé. Ezerrel. Vagy a kávé.
Brandy gazdagon, ananász gazdagon, kék, vitamin. Ez itt a Patrik szobája. Ez itt a Gabié. Beveg a kaja, beveg. Ennek a fúj, de ahogy kakált. Zuhanyzó. Villany, megy a villany. Víz is van, meleg, hideg. A látvány csodálatos. Egészséget. Jön a kávé. Hangolos. Ingyen van. Itt meg folyamatosan vízhang van. Figyelj! Én nem szólal zenek közben. Na videózok. Nem van, megyek fürdeni, geci. Azzal. Viszlát a bicsen. Na zárjak, utolsó zárjunk be. De szívem, így jó a kép? Köszönöm, drágám. Csak figyelj. Az repülnek. Héjjá. 5 napja esik. Első napos esik. Elvitte az esőtárcot. Olyan gyorsan szárad vagy meg. Hozzák nem is, a tiszta szuper drága. Az enyém is tiszta. GoPro. Stop recording. Szinte megsértődött. Nem tudom, mi lesz, mennyire le is. Hello, massage! Ezért a fényel együtt. A fényel közben. Ez még egy paddalapot.
sziasztok! Megyünk fel a hegytetőre, megdobálni majmokat kókusszal. De mit látsz? Külső lencse átnedvesedett. Podcastunk mai adásában megmutatjuk, hány kiló egy tonna. Csaj, innen az egyetem változónak pedig. Ez nem szar. Jobb innen történni. Innen bukni a napi 200-at. Tényleg. Azért nem lenne annyira ideges, mint otthon. Én itt akarok vizelni egyet. Kösz, hogy beledumáltad a hülyeségedet a videó. Én itt vizelni szeretnék! A kis majom. A hülye majom a héját is megössz. Melyik zöld banán nem volt kemény, amit valaha fogtál? Komolyan. Shrekken kívül. La Mai Beach. Még neked sincs olyanod. Földön mész a kocsi. Őket hívjuk szeginek. Halat itt nem? Gábor, amit meg kéne, ezt vedd meg. De nem, hogy itt halat érdemes, inkább nem. Ha valahol halat veszel, itt vegyél. Vagy nem tudom. Ezt tettem. El is ilyen kókuszos. Nem veszem el a pénztárcámat. Kamerázok. Ez csak az. Ez nem az ötös. És mik ezek a hokidarabok? 30 a kókuszpat. Nem már piac. Ott menjünk már, nem? Itt egy csomó kaja. Hát ez a klasszikus. Mit? Ne, pork megvan, ez meg. Akkor kérjétek meg a rizs mellé valamit. Hajlunk már még arra. Majd egy rizs mellé kérjük valamit, ugye? És van pancakes is. Ennyi? A többi zöldséges. Jó, akkor... Hát ezt felvettem. Ezt a vásárlást.
Ahogy végig szaladtál minden. Ja. Ez egy kisebb piac. Na jó van, most már együnk. Milyen jó színen van vagy. Egy nagy angyal. Egy nagy kövér angyal. Nagyon a szuper lassításból látszik valami? Milyen mély, bazd meg? 1,80. Nem mondtad. Onnantól 1,80. Te terem van. Neked az a viszki, azt kéne neked. A gyerekjátszó 60. Vigyázz, hogy nem tud úszni. Ahhoz arra egyet. Értelek mondani. Várj, a GoPro-d is mindig. Azért nem felejtettem neked. Szia GoPro, hogy érzed magad? Meleged van? Már megnyitom. Fett egy ideig. 3 perc megvan. Elég lesz, vagy elég 3 perc anyag. Valaki komposzt is hozott. Ott a labda. Ja. Ellopta. Ott a ezé alatt. Jó szervezett vipor meg se áll a vízen. Szerintem ez nem olyan. Veszed Patrikot? Ürügy kell a csajokhoz, tudod? Ja, de hogy van? Jó sokat kell majd összeválogatni. Hello, Szállj a csajt. 30 fontos hangfa, úszik a vízen. Figyelj! Szóval már nem látja a wifi-t, és a bluetooth-t. Igen. Egyszerűen örülök, hogy erre gondoltam. Kis boldog pocsi. Tényleg annyit ér be az. Nagyon gyorsan meg nem fog leszállni. Nem érjük fel. Nem úgy szállsz le, hogy így. Igen, hanem de azért benyal. Nem mint egy lövedék, nem úgy kell Jó, hogy leküldni. nincs gravitáció, meg hogy a Attól még összetörnek a dolgok. Hogyha 40-nel kell valamit leszállítani.
Mert érted, úgy meg lehet csinálni, hogy oda vezetem oda hozzánk, és forsz lenne. De hát, hogyha oda vezetem hozzám, azért a hajó elmegy. Amúgy oda vezet hozzá, valaki elkapja és úgy fosz le. Úgy lehet. Úgy lehet. Csak nem tudom, milyen gyorsan megy a hajó. Tudod? Igen, ma Drón 45-tel megy csak. Igen. Szerintem gyorsabban fogunk menni, mint 45. Figyelj, azt mondod neki, hogy lehet, hogy figyelj, lassíts egy kicsit, vagy állj meg egy perc, akkor lehet meg. Tudod? Amúgy fellőném nagyon szívesen. Tényleg fellőném a drónt. Avizáló lenne. Nem, amúgy is fellőném, itt a hajó, itt feszolom. Meg a másik, hogy ilyenkor tudod, megint Patrik az a szisztéma, amit beszéltünk, hogy hova fogja rakni a homepotot. Hát ahol felszállt, és azt utána elhagyjuk. Így van. Szóval, ha tényleg gyorsan megyünk, akkor hamar elhagyjuk azt a homepontot. És hamar le is merül, hogy nekünk gyorsan is kell menni vele. Hát mert hogy vissza akar szállni a homepointra, ugyebár. Ja. Ha megáll a hajó egy helyen, azt mondaná, hogy na itt megállunk egy kicsit, akkor azt mondom, oké, akkor fellőnünk. Mert tök fasz a képeket lehetne csinálni. Videókat. Azért komoly, hogy Londonban sincs ilyen high-tech azért szerintem. Azt mondom, hogy hoppá, valaki kapja is a ticketeket. Gyere, nem szólít motorozni. Ó, nézd már meg, Siófoget. Ez totál Tájzászlóval. Ez totál siófog. Nézd meg! Meg azok az elkerített részek is tiszta siófog, bazd meg. Oda néz minden. Kapunk a... Figyelj, ez 500 fontot meg a hőjének is megér. Ja, mondjuk tényleg jó izom. Mondjuk ez egy... Azt tudod? Patrik, hova tudod? Ja, tömeg. Ezért kezdett feszült lenni. Prima az árnyékba faszom. Ha, majd amikor folyik oda a víz is ezt mond. Csicska. Na, rólam már folyik. Úgyhogy igen, számít. Nem mertem elmenni, hogy azt hittem, hogy már nincs napja. Szóval amikor elmentem végére, azt közben tettem, hogy az kerül. Ilyen már, érted? Nem ilyen már. Ja, ilyet láttam a képen is. Olyat 29 000-nél beszarsz. 24 hitelész. És az 250 ló vagy 250 ló? Őzé. Fasza. 250 ló. Világít. Imádom, hogy egy azért csávol, hogy nyomták a mellére a matricát. Tényleg? Nem láttad? Baszkodja rendesen! Baszkodja rendesen a hajó!
Én felvettem, hogy megeszek egy kicsit sajtózát, köszönöm. Magyarországon a legrosszabb. Gabiában például megállt a Pattány feliratú nevű hely előtt. Nagyobban kéne lennie, hogy Pattány. Idióták. Itt van egy étterem, ez nagyon csak majd. Egy ilyen trikót veszek majd. Már láttam 65 év. Is vagyunk. EP. Majd ad a vizót. Egy trikolormester, neki nem hogy így jön. Hát nem jöjjön fel a víz. Megy. Játszik az élet. Ez meg kiiszta, bazd meg! Kiiszta, geci! Kis alkoholista! Kis alkoholista majom! Hát meg cukros kóla! Megitták a viszkinket, üvegbe kellett volna hozni. Álljon agresszív! Hello! Na, oda meg pláne nem. Na micsoda? Piacikra. Az összeset, de onnan is jön. És amikor jöttem visszafele, az volt az első, amit elvitt. De amíg messzi voltam, nem tudtam nézni. De azóta szorongatja ezt a chipset. Nem, a cuccainkat. A kólát, ne add oda neki! Hello! De nagyon mennek a kólára. Hogy szorongatta a chipset? Meg a felvétel? Aha. Hogy vitte? Nem tudta elvigyázni? Nem, még ott voltam, akkor jöttem visszafele, akkor fogyott el a banán. Jöttem visszafele, és az a másik srác, akik először megvédtük a cuccait, az volt itt, azt baszott oda neki egyet lapáttal, de már addig a chipset elvitte. Mert ő is messzi volt, hogy úgy szaladt ide. Hát tudod, mert mikor még elindultam banánnal, de majom se volt itt. Akkor meglátták, hogy dobálom, tudod, 3-4 darab megáll, de 2 kikerült, azt szaladtak ide. Buzi kis majmok. Már így már legalább rólam is lesz felvétel.
Na hát kijöttünk ide a Monkey Beachhez, és ha jól látom, akkor megint támadásba rendülnek a majmok. Egész pontosan ott. Vannak a toddlerek. Itt jön a majom. Hogy fogta a kislány? Várjál, kibontom neked, mert hülye. Jön a másik. Az zöldet nem. Meg van delejezve, basszhatod. De miért mondtad ki? Megeszi a héjat. Elépett a lábomra. Fájós. Legalább nehéz. Nem. Már egy karmú. Mikor lehet? Dob ki a héját. Abban van a vitelen. Igen, a Gabinak se ízett a zöld banán. Neki is összeragad a szája tőle. Ugye? A vizet neked adjál, se a vizet ízett. adjál neki. Keleti víz. Kóla kell neki. Viszki Van kell. minek banán? Még egy. Lesz ennyi? Vége? Aha, Ez a túlcsó banán? aha. Azt szeretnéd te megetetni? Aha. Tessék, vedd ki a Szeretném zsebedbe, megenni. Csimpánzok sokkal szebben. Ilyen kicsi kis geci majmok. Ha nézd már rá. De között... Csámolás is szarja. Nem. Patrik. Egy jó kis harapja. Én már a majmoknál is megfigyeltük. Még itt is neki. Aha. Na ott egy... Nem Ezt áll. el lehetne mondani turistáknak, hogy ne hagyják ki nehézőt. Mi történt? Átvette a dumámat, vágod? Aha. Önts ki, megiszom agyon. Ja, iszunk belőle egy kicsit. A nagy melegbe kell egy kis... Pont a legdrágább ásanyit akartak kiönteni. De én akarom megitatni. Jó van. Ha az én felvétemet elbasztod... Látták, a csávó elkezdett babázni? Hallottam. De te mivel mondtad? Hát, hogy ki akart önteni a üzemet, a drága ásványvizemet. Annak van, elkezdett, Menjünk. Elég. Majmokba. Félje vagy ott úgy be fog állni. Azt a kurva gecel, Bali van fél. Milyen arány ez? 2 az 1-hez. 2 kóla, 1 whisky. Ez az! Nem ízled! Most vedd. Ne, fogjad, úszol. Emeld fel a hátulját, hogy folyjon kifele. Nem ízlik neki. Mi van, nem tetszik a 2-1-es aránybástya? Igazi tonghong, ez itteni. Lesznek új majmuk, menjünk az... ott jön a nagy. Annak adják. De majd rossz. Az imád inni most. Emeld fel a segélyt, emeld fel az üvegnek, hogy kifele folyjon. Ne add oda neki. Elvette. Hát de fogjad erősen. Szerinted kibe van benne, de azt hittem te edzel. Nem akarja. Nem, fél a nagytól. Túl gyorsan öntött. Whisky kóla. Szevasz. 2-1, ez már fog rátámadni mindenkire egy óra múlva. Gabi, ne ős kifele. Húzza! De itasd még ide gyereket, mert hülye. Egy úrós.
Ez az, azt hittem edzel. Te szabályoz, mennyit iszik. Amit itt láthatok, az SZP által jóváhagyott keverési arány 2-1 whisky kóla helyi Hongkongból. Most megpróbáljuk megitatni a helyi élővilágból. Nem ízlik. Ennek a helyi lakosnak ez nem ízlet. Talán találunk valakit, akinek mégis? Vizsgáljuk meg a helyzetet. Úgy látom, már is jön egy újabb jelentkező. Egy helyi customer. Megkóstolni a helyi specialitásokat? És mi a véleménye az új termékünkről? Elutasítja? Abszinens? Megudjon olyan, most így iszik rendesen, vagy csak ki akarja pocsékolni? Vagy ön nem szereti a helyi márkákat? Minden cseppér kár? Uram, szeretném meghallgatni egy történetet, ami megváltókunk Jézus Krisztus. Már rángatózik a vállat tőle, nézd. Abszinens, persze. Gyakorlatilag az összes majmot bebaszhatjuk a szigeten. Akik ezután jönnek, barátom. Csúnya turista. Csak ott van egy újabb customer. Ő egy passzív customer. Ja, most úgy tettetünk, de nem Uram, ne haragudjon, szeretném hallani egy történetet, ami megváltónkról Jézus Krisztusról? Hát ő nem akar inni. Ő nem. Ő anti-alkoholista szerintem. Talán majd ő? Ő is abszinens. Rossz helyen vagyunk a szigeten. Ja. Kismajon? Hát ez nem egy buli sziget, gyerekek. Az lesz. Őket meg ami megítettem. Rendesen. Megtaláltam egy alkoholistát, aki szerintem valószínűleg ránézése is. Uram, ne haragudjon. Nem akarja megkóstolni a helyi specialitásunkat? Nem, beleszagol, túl erősen ki szerintem. Szerintem Nem jó az arány. rossz a keverési arány, hogy elbasztad. Nem tudod, hát akkor kiderült a mai tesztünkből, a 2-es keverési arányt nem csak Gabi nem szereti, de a majmok sem. Igazából én sem szeretem, úgyhogy megértem őket. Igazából nekem jó volt. Úgyhogy ne adj nekik többet. Akkor úgy tűnik, hogy holnap vissza kell jönnünk egy másik keverési arányja, addig fogunk menni, míg az összes whisky kóla gyártót el nem Illetve kipróbálják az összes keverési arányt, sosem lehet tudni. Állatokon egyébként nem tesztelt. De most lesz. No animal tested whisky. Az összes üvegé rajta ráírjuk. És az aztán nem, hogy monkey whisky. Tényleg már vagy ilyen. Tényleg, de a monkey is volt. Azt kellett volna hozni, basz meg. Az biztos kellett volna. Na nézzük itt. A fűnyíró fülünk. Azok nem volt is. Mégiscsak a te fajtád. Eltesd a majmot, mit adjuk? Amúgy ő nem, hát lehet neki nem kéne adni. De, kéne. Ő még nem biztos benne. Hogy 2-1-esen keverési arány, hogy változtatna? Whisky-ből kellene több, vagy kólából? Bocsánat, mister, el tudnám mondani a véleményét az italról? Még egy kolt? Még egy kicsit? Talán a második tasting próbánál. Nem. Ő is elégedett customer. Esetleg szerintem vagy azért, mert meleg, vagy meg kiment a szénsav. Vagy lehet, hogy én exportálom. Ott van egy fiatal kisfiam, soha nem lehet elég korán kezdeni. Hogy eltolja? Így az. Na még egy. Megvan a customerünk. Nem ízlik neki. A kicsi, mindig a kicsi megy rá. Hát már tínédzserkorban kezdenek el inni. Hagyjon már. Nem szégyelled magad? Jó vannak. Morgott?
De most hagyj igyon már, De ne egy jobban bánj. iszik. De jól látom. Az első elégedett vásárló. Igen, Látszik, végre! fiatal? Vissza is jöhet. Szerintem ő visszajárul lesz, gyere! Még egyszer. Ó, hát ő már rákapott. Egy van fél! Nem ízlik neki se. Dehogy nem, mi le is nyomja magáról. Jó, eltolja. Hát megint te vagy? Nee, du glaubst nicht, was ich ja. Du glaubst nicht, was ich gesehen habe. Just say to him I have a boyfriend. Azt hiszi, van nálam valami. Forog. Hogy edült a csaj? Mindenki tudja, hogy a csajt veszed. Ő is tudja. Mert mi már 20 perce itatjuk őket. Rögtön mennek csajozni. Megharapta a csaj. Oh! Az faszom. Intézd már Gabi a lapáttal. Sollen wir es machen? Hallod, ezt látnod kellett volna. Az orosz csávó fogta, hogy beszopott a majmot. Tudod, így úgy sem, de lenne a kezén valami. A majom nagy nehezen kibontja, azt nem volt benne semmi, azt elkezdett rávicsülni, meg rátámadni. Ez teljesen tájidegen a majomnak Ez a chips. Nem, ez a víz. Patrik, most nézd! How much? 30 000.